Vince vagyok a Befekszem csatornától, és ma egy kulináris utazásra indulunk. Az úti célunk Japán. ipon.hu. Már 20 éve veletek! A mai részben egy úgynevezett bentó nevű ételt fogunk kipróbálni. A bentó az egy ilyen több rekecből álló tálféleség, nem tudom pontosan, hogy magát az ételt jelenti, vagy ezt a tálalási módot, de Japánban ez egy nagyon népszerű étel. Ezt viszik a munkába szendvics helyett, vagy megveszik a boltban, vagy az előző napi maradékokból összekészítik másnap a munkahelyre. Úgyhogy rendeltem most egy ilyet a boltról, 6900 forint az alapára, mire eljutott hozzám 5400 forintba került, de van volt plusz előfizetésem. Felmerülhet bennetek bizonyára, hogy miért nem vagyok akkor japán ruhában. Ez a Lidlis pulóver, ez az én kultúrám. Én szabolcsi vagyok, ez olyan, mint a Hollókőn a matyóhímzés. Nálunk fibrinadrág van, meg vinkcipő, meg crivit pulóver. Aki érti, érti. Ezt ide rakom, mert ez jól néz ki. Hát akkor konnichiwa, jó étvágyat. Nézzük meg, hogy mi van itt. Ez nagyon kawaii. Egy különleges burger. Mondjuk, ezt nem kérdeztem. Oké. Levélszemét. Nézzük, mi van a csomagban. 2 szalvéta. Nagyon erős umami illat jön innen. Egy levest is adtak hozzá egyébként. Szójaszószt. Ez egy ilyen édes savanyú szósz. Evőpálcika. Egy kanál. És itt a fő attrakció maga. Azt a mindenit, mennyi minden van itt. Nem tudom, a levest most nincs kedvem megenni, azt majd megeszem utólag, az lesz a desszert. Fú, van itt. Hát bontsuk ki, hát most mit nézzük a kirakatot. Nagyon masszív. Visszatesszük a talpába. Azt a mindenit. De jól néz ki. És éreznétek az illatát. Még rendesen gőzöl, basszus. Van itt ilyen tavaszi tekercs, ez ilyen bab, vagy mi a fene, ez azt sem tudom mi. Van benne sushi, ez pedig ilyen sült garnélarák zöldségekkel. Még egy gyors indeszképózolást megcsinálok. Nagyon kawaii illata van, ha ti ezt éreznétek. Az is szelet alma, jól látom? Küldtek egy szelet almát. Meg ananász, meg ilyen zöldségek, vagy mik ezek. Itt darab narancs. Oké. Akkor nem tudom, milyen sorrendben kéne elkezdeni. Kezdjük a főétellel. Bum. A garnélával. Hát akkor itadakimasu. Nagyon finom karamellát íze van. Karamellát. Karamellizált. Kóstolj meg ezt a garnélát. Lédús. Ropogós és rákízű. Nagyon finom. Ja, hát miért a sajátomban leszek? Ki van ez is fizetve? Ez nagyon kawaii. Kicsi csíp. Egyébként az ízvilága ilyen édeskés, savanyús. Már egyszer csináltam ilyen ételt magamnak egyszer. Kicsit megütött most a csípősség, úgyhogy rakok rá egy kis szójaszószt, hát ha az enyhít rajta. Nem enyhített, de szójaszósz íze lett. Jó amúgy ez a szójaszósz hozzá. Bum. Mondjuk lehet a sushihoz kéne. De mindegy. Nézzük, milyen ez a tekercs, bármi is legyen ez. Az ilyen zsírízű. Deep fried olaj íze van.
és egy nagyon kicsi zöldség íze. Nem tudom, milyennek a helyes módja, hogy össze-vissza eszed, vagy először az egyiket, aztán a másikat, aztán a harmadikat. Nem tudom. Annyit tudok, hogy nagyon kavai íze van. Szerintem a japánok össze-vissza szokták. Van az orosz tálalás, az olyan, hogy hozzák a kaját, kirakják, aztán megeszed, elviszik, hozzák a következőt. Van a francia tálalás, az olyan, hogy mindent kipakolnak az asztalra. De lehet fordítva van. Na, a japánok azt szeretik, amikor mindenki van pakolva. Jó, őszinte leszek. Kicsit idegesít ez a evőpálcika. Az enyém jobb. Most valami ropogó zöldségre leltem, nem tudom mi ez. De van itt lilahagyma. Ó, hát megeszem ezt a garnél a farkot, az is ki van fizetve. Kicsit ropog. De hát, ez van. Hú, az a hagyma kicsit ropog ez is. Ezt az egy részt nem szeretem az ázsiai konyhában, amikor szinte még nyers a zöldség, mert csak beledobják egy vízbe, így ennyit csinálnak, és már tálalják is. Ez a része nekem off. Nézzük, milyen az a bab. Kicsit szőrös. Ez nem is bab. Ezt így ki kell bontani? Hát nem tudom, ezt így megeszem így, hogy van. Szerintem ezt ki kell bontani. De ki van ez is fizetve. Na jó. Inkább hagyjuk. Gyömbér. Ja, most jut eszembe, itt kéne lenni, hogy jól nézzen ki a videón. Ez mi? Ez lesz a desszert. Megkóstolom akkor a levest. Nézzük, milyen ez a mizó leves. Vagy hogy kell mondani. Az, jól látom, az feta sajt. Érdekes. Jó étvágyat. Mi ez? Levél? Nagy zöld levél van a levesemben. Elég fura íze van. Nem is édes, nem sós, nem savanyú, hanem valami nem keserű, valami ezen túli íz. Ez a híres umami. Ez a leves kb. Ilyen umami kiállítás, vagy hogy kell ezt mondani. Umami termék minta. Mint az édes íznek a cukor, az umami íznek ez a leves. De elég finom. Ez a feta sajt, ez kicsit furcsa, így szétolvad a számban. És nincs is sajtíze. Érdekes. Fú, ettől már nagyon japánnak érzem magam. Annyira japánnak érzem magam, hogy Rubi-chan, hi, nani ga suki? Chocominto, yorimo anata. Ayumu-chan, hi, nani ga suki? Strawberry flavor, yorimo anata. Shiki-chan, hi, nani ga suki? Cookies and cream, yorimo anata. Minna, hi, nani ga suki? Mochiron daisuki ice cream. Úgyhogy ennyire érzem magam most japánul, hogy megkóstolok egy sushit is, szójaszósszal. Egy dolog hiányzik a sushiból, hogy nem adtak wasabit. Ez nem létdés sushi, ennek igazi sushi íze van, ilyen ragadós rizs. Adtak volna kicsit több gyömbért, mert azt szeretem. Ups. Finom a sushi is külön, meg finom a rák is külön, a leves is finom, de így egybe nagyon furcsa nekem. Nagyon illik össze szerintem. Lehet mégis egymás után kellett volna, lehet ez csak személyes preferencia kérdése. Ó, beleesett a bab. Szóval inkább eszem normálisan, mint rendes magyar ember, egyiket a másik után.
Random dolgokat találok a számban. Sajnos ez elkerülhetetlen, amikor az ember japán étkezés fogyaszt. Egyébként az is egy érdekes kulturális különbség, hogy nálunk ugyebár, mint az ismeretes, nem illik szürcsölni. Viszont Kínában, meg Japánban ez teljesen az alaprész az evésnek. Mivel evőpálcikával eszel, nem tudod így bepakolni a szádba, sokkal egyszerűbb felszívni. Szóval ez csak ilyen alap evés ott. Igazából beinhalálják a kaját. Fú, de jó ez a rák. A rák egye ki. Ezt a zöldséglét nem tudom megenni evőpálcikával. Viszont ki van fizetve a leve is. Felfedeztem benne paprikát is. Van benne kaliforniai paprika, újhagyma, uborka, ez valami csíra, vagy mi ez? Talán. Ez vagy újhagyma, vagy zeller. Rízzeller. Vigyázni kell ezzel a rízzeller. No meg a garnélának a farka. Mi a fene az a rák? Belegondoltunk már. Igazából olyan, mint egy rovar. Csak nagyobb. Tehát a rákok miért nem rovarok? Mi a különbség? Vagy a rákok okosabbak? Tehát ha van egy rovar, ami nagyobb, mint egy rák, akkor az rák lesz. Mondjuk egy ekkora imádkozó sáska, az nagyobb, mint ezek a kis 2 mm-es rákok. Akkor a 2 mm-es ráknak nem lehet fejlettebb idegrendszere. És ha a rákot megesszük, a bogarat miért nem? Mondjuk a legtöbb ember a rákot se eszi meg. Ti szeretitek az ilyen japán ételeket, írjátok meg kommentben. Meg azt is, hogy mit esztek a videó közben, hogyha esztek. Fú, ez jó volt ez a zöldség, csak kicsit a fejem elkezdett bizseregni tőle, a csípéstől. Úgyhogy ideje lecsillapítani egy kis sushival. Basszus. Ja, meg édes szarnyú szószt adtak hozzá, de ezt elfelejtettem. Úgyhogy ezt megehetjük a tavaszi tekercshez. Hát. Olyan piacos kínai büfé íze van. Olyan, mint amit nem csöpögtettek le, hanem ott hagyták az olajban ázni. Ez meg ilyen sima cukorszirup. Mint a bóti. Úgyhogy inkább megyünk sushit. Ez egy sárga sushi volt. Bármit is jelentsen ez, valami ropog. Nem tudom, mi lehet ez a sárga cucc. Ez pedig egy rózsaszín, talán lazacos. Nem tudom, ez mi a fene, de fura állaga van. Lehet jobb is, hogy nem tudom. Fú, a sushi után nagyon fura íze van ennek a levesnek. Bevallom, ettem már jobb leves. Ki tudja, lehet ezt még a nap elején főzték, aztán azóta ott van. Ez a leves, ez mid. Ettől jobbat vártam. Basszus. Elnézést. Kicsusszant. Jó Jézusom. Elnézést. Nem tetszik. Ez a szar. Na jó, nem mondjuk ételre, hogy szar, de ez az étel elrontja a vibe-ot. Ez a garnél, ez nagyon jó volt, ez is nagyon jó. Ez a bolti tavaszi tekercs, a bolti cukorsziruppal meg nincs azon a szinten.
Úgyhogy ezt inkább nem fogom magam erőltetni. Volt már, hogy a videó kedvéért degeszrettem magam, de hogy is mondjam, később megbántam. Úgyhogy megfogadtam, hogy többet ilyet nem fogok tenni. Az első az egészség. És pont elfogyott a szirup, vagy mi ez? Nem szirup, szósz. Szójszósz. Úgyhogy ezeket odaadom a kutyának. Nézzük, milyen zöldségek vannak itt. Ez a edamame bab. Edamame, nem tudom, hogy kell mondani magyarul. Még csak angolul hallottam abban a dalban. Edamame-nak mondták, vagy edamame-nek, nem tudom. Ezt tudom, hogy magyarul nem úgy kell. Hát, az olyan, mint egy borsó, csak az íz nélkül. Frissen hántolt borsónál nincs jobb. Amikor pereg a műanyag vödörbe, és az első pergés meghallod, és tudod, hogy itt nagy borsózabálás lesz. És aztán mire a végére érsz, már nem így dobolva pereg, hanem ilyen tömötten. Vidéki nézőim tudják, miről beszélek. Hát kóstoljuk meg a desszert részét. Ez egy úgynevezett ananász. Eddig jó. Ti random koktélparadicsom. Ez nem elég ide. Szerintem ezt csak a szín miatt rakták be. És itt van 2 szemszőlő. 1, 2. Oké. Egy narancs. Egy félbevágott maggal. Megvót. Egy alma. Ezt ismerem, mert szabolcsi vagyok. És nézzük, mi ez. Talán egy licsi. Nem biztos. Ez volt a legjobb rész itt a legvégén. Nagyon jó az a licsi. Úgyhogy ez volt a japán bentó box. Teljesen degeszre ettem magam. Mondanám, hogyha teljesen degeszre ettem volna magam. De a japán étkezés az nem erről szól. Az nem keményítő plusz zsír plusz só alapú, hanem igazából nem tudom mi az alapja, hal vagy rizs. De a lényeg, hogy a japán ételek nem olyan telítőek, de mégis tápanyagban gazdagok. Ezért is szeretem a japán ételeket és a különleges ízviláguk miatt. Hogyha egy kis változatosságra vágyom, akkor mindig ott van az ázsiai konyha. De ti mit gondoltok az ázsiai konyháról? Ti szeretitek az ilyenfajta ételeket? És mit gondoltok Japánról? Szerintetek kawaii vagy baka? Írjátok meg kommentben. Találkozunk legközelebb, sziasztok!